Na sziasztok, én Csongi vagyok, és itt van velem Norbi, Sziasztok! és ebben a videóban meg fogjuk mutatni, hogy nem, hogy meg fogjuk mutatni, hát pont, hogy nem fogjuk megmutatni. Egy szóval meg fogjuk mutatni, hogy miket fogunk csinálni decemberben. Például lesz egy Minecraft sorozatunk, amelyikben szerintem csak survivorozni fogunk, Norbinak a szerverin, több mint bizonyos. Akkor lesz egy Counter-Strike 1.6-os ilyen videó, nem hogy videónk, hát sorozatunk, amelyben zsajlos map szerverekre fogunk felmenni, szerverbemutatás, akkor lesz egy Call of Duty is, amelyik multizni fogunk. Hát, lehet, hogy nagyjából ennyi. Norbi, valami hozzáfűzni való? Hát az, hogy most egy ilyen csapatot akarunk alkotni, mint például a The VR vagy a The Otherworld Online. Igen, csak annyi, hogy nekünk az lesz a nevünk, hogy Master Gaming Trial, mert még lesz egy ember a csapatban, csak az most sajnos nem tudott jönni, mert áramlott véletlenül a gépje, mert vírus került rá, már pont egy jó játékot, melyiket is töltötte le? Nem tudom már pontosan. Valami játékot, na azt tudja. Csinálj egy porhatot, vagy nem tudom. Igen, és nagyon meg volt terhelve a gépje, és vírust kapott, és a gépnek nem hogy annyi lett, hát újra kell installálják, és most is ott van, úgyhogy még nem tudott jönni. Ja, és a következő videóban már reméljük, hogy itt lesz. Igen, És akkor ilyen személy videók is lesznek, mint például Csongi felvesz egy videót, feltölti a közös csatornára. Igen, de szerintem az lesz, hogy én megadom Norbinak az e-mail címet, a jelszót, és akkor Norbiás tölt fel, ne csak mindig én töltsek fel, mert eddig mindig én töltöttem fel, úgyhogy... Hát lesz majd TF2-s videó, Farming Simulátoros videó, Farming Simulator 13, Spin Tires, esetleg Skyrim, de az nem biztos, Euro Truck Simulator 2, ja, és még esetleg Cségős, és Spin Tires mondta, de... És esetleg még ilyen kis rage game-eket is bemutathatunk, például Cat Mario, ja, igen, az Unfair Platformer, az Unfair Mario, igen, szóval sokkal. Impossible Breakfast Simulator. Na igen, és még azt akartam én mondani, hogy lesz egy filmünk is, szerintem egy Minecraftos film, egy ilyen karácsonyi, szerintem karácsonyi különkiadás. Hogyha persze a Norbi is beleegyezik. Hát nekem 8. Meg hívunk pár embert is, aki Minecraftozik és érti a Minecraftot. Úgyhogy szerintem ez jó lesz. Ja igen, és még annyit szeretnék mondani, hogy nagyon sok lájkot fogunk kérni, persze ha tetszik, akkor kommenteket, és lesznek ilyen Facebook oldalak, blogok, ahol persze tudtok nekünk írni, hogy milyen videókat csináljunk még. Lesz ilyen módbemutató, még Counterbe és skinberakás, Call of Duty-be és módbemutató, szerintem Minecraftban több módbemutató lesz. Ilyen restaurrendszerek. Ilyesmik, igen. Ja igen, és a Survivor az szerintem több mint bizonyos, hogy a Norbinak a szerverén fog játszódni, ugye Norbi? Hát igen, reméljük, hogy valami nem jön közben is tudjuk folytatni. Igen, mert elkezdtünk volt egyet, csak azt nem videóztuk, gondoltuk, hogy azt most nincs sok értelme videózni, és azt nem videóztuk, úgyhogy... Hát igen, de az még a map mindig megvan, ha akarjátok, meg is mutathassuk, vagy feltöltsük a netre és leírásot lesz a linkbe, de ez még nem biztos. Igen. Ja, és hát szerintem ennyi is, úgyhogy nagyon szépen köszönjük az eddigi feliratkozást is, remélem a további feliratkozást is, úgyhogy sziasztok!